Sziasztok, üdvözlünk mindenkit a Nyugalom szigetéről, 22. Horse találkozó. Ismét egy csapatnál járok, a 7-es álláson horgászó csapatnál. Sziasztok! Szia Lajos, sziasztok! Krisztián! Sziasztok! És Laci! Sziasztok! El fogják mondani, hogy mióta használják a Horsebaits termékeket, milyen sikerekkel, milyen eredményekkel, és főleg az, hogy milyen sikereket értek el ezen a találkozón is. Krisztián, egy pár rövid szó, mikor ismerkedtél meg a csalikkal? 2020 májusában ismerkedtem meg vele először. Készültünk hozzá, ugye, nem, tévedés. Először Harsányba készültünk egy baráti pecára. Ott ugye tesztelésre levittük, bevált csali, és onnantól kezdve ugye teljes mértékben kapcsolatot felvettük. Azóta viszont ugye teljes mértékben ezt használjuk. Milyen sikereket értél el vele, értetek el vele különböző vizeken, mert ha jól tudom, a környéketeken van egy pár bányató, erről mondjál néhány szót, te vagy Laci. Krisztiánnak átadnám a szót. Milyen rendes vagy. Igazság szerint az én egyéni rekordom közbevágok, legalább meggondolja, hogy mit szeretne mondani. Több 20 feletti fogásunk is történt a boilikkal, főként a Chili autót használjuk, 20-as, 24-es méretbe. A pop-upokat említeném, igazság szerint én a Krillt és a Chili autót használom elsősorban, amit nekem maximálisan bevált. Ezt használtam az Orosházi homokbányatavon is, több meglepően nagy fogásunk volt, jó eredményeket hozott a boili. Igazság szerint ennyi. Harsányba szerintem remekeltünk többször is, ennyi. Meg szerintem hoztuk a formánkat akár a Szücsivöltavon, akár más találkozókon is. Krisztián? Nekem is Orosházán sok nagy halat hozott. Leginkább ugye Harsányba személyes rekordomat döntött. Kétszer is, és most pedig itt Szücsivöltavon harmadjára is sikerült neki egy 26 kilóval felállítanom az új rekordomat. Nagyon szuper. Amit ugye Lajosnak köszönök. Hát én úgy gondolom, hogy a horgász érdeme elsősorban, tehát tudni is kell használni a csalit. De úgy tudom, hogy a Harsányban dobogós helyezést is értetek el. Igen, tavaly júniusában egy baráti találkozón ugye meghívást kaptunk ugye tőled. És hát az utolsó éjszakánkon nagyot remekeltünk, mert Laci csapattársam ugye egy 28-60-assal egyéni rekordot döntött, és ez feljutatott bennünket a dobogó első helyezésére. Így van. Beszélgessünk erről a találkozóról, 22. Horsebaits találkozóról itt Szücsibe, hiszen az elején nektek ez a 7-es állás nem igazándiból adta a halat, viszont a taktika, a türelem azért most beigazolódott. Hogyan indult, és most hol tart? Hát, nehezen indult. Úgy indult, hogy nehezen. Ugye nagy nehezen rátaláltunk a megfelelő pontokra, de mivel ugye a találkozónak a lényeg az, hogy top 3-as, de viszont a legkisebb hal, amitől mérünk, az 18 kg. Így ugye azért feladta a leckét, meg elkezdtünk rajta matekozni, hogy bírunk szelektálni. Ugye szelektálás az nem egyszerűen jött össze, mivel 18 kg-t nem nagyon bírtuk elérni. Egészen a harmadik nap hajnaláig. Bocsánat, hogy szabadba vágok, az, hogy a 18 kilót nem tudtuk elérni, az azt jelenti, hogy ez a találkozó arról szól, hogy csak a 18 kg feletti számít. Így van. Amiből ilyen találkozóból kevés volt még az országban. Én személy szerint nem tudok róla, de a Szücsivöltó az megérett rá, hogy így mondjam. Igen, hallgatlak. És utána elkezdtük ugye Csörgő Tamásnak a taktikáját alkalmazni, ami ugye egyre jobban adta nekünk a halakat, és
tegnapi nap folyamán sikerült fognunk egy, mekkora volt az amúrod? 25 kiló. 25 kiló, 25 kiló, így van. 25 kiló 10 deka. Gyönyörű volt. És hát Onnantól kezdve. onnantól kezdve, igen, meg lett ugye a második mérlegelhető halunk, mert ugye halunk az van, csak nem akkora, amekkorát szeretnénk. És viszont a mai nap folyamán második kapásra, hát eléggé húzós kapásra, mert 80 méter előtt egy zsinór be van kötve, és az etetésemen is túl volt a kötése, mire utolértük a halat. Hát egy 20 perc, fél órás fárasztás után megláttam halat, és akkor úgy, hát egy kicsit elkámpicsorodtam, mert én egy kicsinek találtam a vízbe. Úgy zokonon esett. Igen, de mélyes szágba sikerült terelni még rá egy 10 percre. Na akkor szembesültünk vele, hogy hát nem kicsi hallal van dolgunk. És ez egy 26 kilós tőpont lett mérlegelés. Ő volt Frank. Ő volt Frank. Amit ugye nagy nehezen sikerült fotózni, mert ugye nem adta magát könnyen. És Így most a rangsorban az első harmadik helyezett sorozatban úgy hogy álltok akkor most így számilag? Én számításaink szerint a második helyen állunk. Nem feltétlen biztos, de számításaink alapján a második helyet foglaljuk el Gáborék után. Na, tehát akkor magyarul egészen izgalmas lesz itt a vége, hiszen még egy éjszaka előttetek áll. Úgyhogy a 10-es állást még meg lehet szorítani. Hát azt nem, de... Ők is nagyon szépen fogtak, de még ott a 4-es állás, meg az 1-es, tehát ők is meglepetést tudnak okozni. További tervek a jövővel kapcsolatban, horgászattal kapcsolatban, mit tudtok? Tovább megyünk, Lajos, pecázunk, az összes baráti találkozóban részt veszünk, és bízunk abba, hogy még ennél is nagyobb sikereket érünk el, persze ezekkel a termékekkel, amit mi már bemutattunk a kis videódba. A legtöbb Kedvenc csalink. a kedvenc csali, hát ennek igazán örülök, hiszen nem most ismerkedtünk meg, és azóta Nem. tart ez a kapcsolat, azt is mondhatnám, hogy baráti viszony. Így van. A legtöbb kapást milyen ízvilággal értétek el itt? A legtöbb kapást mi, és a legtöbb jó halunkat, azt a Chili Out Boiled-ből, és azt is ugye fűszeres ízvilág. hát Így van. Ezen a tavon, Igen. ezen a tavon általánosságban, és ezen a tavon melyik volt? A krill, és nekünk a legjobban a Beard Food Boiled a legjobban. Amit használunk is jelen pillanatban. Köszönöm, srácok, a kis beszámolótokat, Igazán nincs mit, Lajos, mi köszönjük. és folytatjuk a közös A munkát. csapatoknak további sok sikert, bízunk a legjobbakba. Még egy esténk hátra van. Akkor hajrá, minden Hajrá, bele, köszönjük Hajrá. szépen még egyszer. sok sikert, köszönjük. Sziasztok. sziasztok!